Mit fizetni? Azaz, szokott. Jaj, Jaj. De ne tüdőzzem, hogy behájt. Figyelj meg. Várjál, figyelj. Nyomjad! Egy pont is utaltam, figyeld a mosócskát. Figyeld. Na mi van, nem ettél? Mi? Gyere, még adok tüzet, már nem még. Azaz, te hol is de beéget. Fúj, de ne gyorsan elfogy. Gyere, nézd meg, Gerci, hogy szopja! Na, mutasd, na, gyerünk! Na, gyerünk! Na, csináld! Feszíts be! Mi az, vasvacska, vagy mi a Aha. vagy mi a rózsa? Nem, ez lepke akart rá. Lepke? Lepke rászál? Az egy rózsa, nem? Nem, vasmacska, de ez meg a katonaság alatt a lepke. Lepke, és ezt mire tűztól rajzolták oda? Csak beleégették? Mit fizetsz?